Hello mindenkinek, én Szabi vagyok. Én pedig Martin. És ez a Handiner. És ahogy megígértük, World of Tanks. Bocsánat, hogy nem a visszaszámlálását tudjuk elindítani. És a mai napon, ha minden jól megy, akkor megpróbálunk kihúzni egy olyan ágat, hogy Chaffee nevű tank lesz belőle. Most nem kopizásból, hanem mert szeretem azt a tankot, mert jó erős. Nem, hogy 5-ös szintű scoutolgató tank, de még erős. Jó, akkor. Ja. Ajtón keresztül nem megy. Hogyha én erre rálátok. Hát! Mint láthatjátok, az nem túl szerencsés csapó. Na mindegy. Na, addig Martin megy egy csatát, én pedig mindjárt jövök. Hello! Na, akkor most nézzétek meg a bénázásomat. Így. Martin a bénázó. Na. Én visszatértem! Persze! Sajnáljuk, hogy nem új karaktert kezdtünk. Ez az én karakterem. És hogyha minden jól megy, akkor majd kezdünk 2 új karaktert. Jaj, de szép kis tankok! Nekem úgy néz ki valamelyik biztos, hogy nem. És aki kérdezi, hogy miért, hogy honnan van nekem elképén, hát ez annak a jelképe, Csítelte. nem csíteltem, régebb óta játszok, és akik egy bizonyos idővel azelőtt játszanak, tehát egy kortól játszanak már a tankot, azoknak jó. Na, jó, szerintem menj be a valahol ott a EF1 táján egy bokros helyre, és passzív scoukolj. Tehát ne lőj senkit. Ne lőj meg senkit, úgyis addig nem fedezlek szerinted föl, ott majd én körülbelül érzem, hogy mikor fedeznek föl. Nem de azt szerintem addig oda, kicsit ott üres helyre. Üres jó van, üres. Mi baj van azzal? Nem mindig a fűre kell gondolni. Csak kimondhatod, hogy fű. Jó, csak olyan a bokrokat gondoltam, és mindek véletlenül. Oda kell eljutni. Ezt nem látjátok, hogy hova mutattam, de ez Így oda mutatod. Oda a sok bokor. Nem áll! Ja, most hittem már olyan mi bázisunkat foglalják, hogy ma a miénk. Az nem. Mi ez a hét? Oda. Igen? Oda. Onnan tényleg az, hogy senkit nem ölnek. Ott van egy páncélvadász. Várjál, fordul felé, úgyhogy rálátsz. De elég csak ha a tornyodot ráfordítod. Ott a T-82-esre fordulj rá, és ha ott a körvonal, akkor... Hát, az most úgy megállt, akkor menjél csak. T-82-es millió ellenőrző. Vigyázz, az ott fölszkautolt. Vagy nem. Nem lő rá, tehát lehet, hogy nem. Lő rád, fuss, menekülj. Megmentottak a csapattársat, kérdéshoz valójában is megmentottak, vagy sem. No! Na, én akkor most emberek, reméljük, hogy most boldogak lettek, hogy tankozunk, viszont még egy csata belefér. Nézettséget szeretnénk, emberek. Ja. Tehát itt vannak a tankjaim, ISKV1-es hüllőtöpör, T-49, ez a M2 Light Tank, Crusade Raider, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni. Én kezdőnek fogom ejteni. Mindegy. Én kezdőnek ejteni. Itt a Stuck 3-as, a Hedzer. A Hedzerrel nem nagyon kérjétek csatát, ha nagyon szeretnétek, jó? Van az Elkelmix, meg a Lich. Ja, ővele megyek is egy csatát, csak hogy megmutassam.
Mert egyik tank se tudott még visszajönni, nagyon gyorsan meghaltunk mind a kettő csatába. Fabi volt, én csak néztem. Én nekem más egyik dolgaim is voltak. Ne, Ó, ezt a spáját szeretem. én nem. Főleg nem akkor, amikor egyáltalán nem kapom azt a szintet, ahol én szeretek lenni. Van egy tier 2-es tankunk, az ATL. Ó, ő neki köszönhetően nyerünk. Ő, Ados. OMX-13 F3. Nézze 900-as a sebzése. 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 És szinte semmilyen tier 6-os tanknak nincsen annyi élete. Ott volt az Amix. Tudom. Megmutatom. Ugye fenyőfát. Egyen fenyőfát, de megmutatom. Megyek oda. Jó, ma azt hittem, hogy ez az, még a módolni. Ott megy. Elkapom és beletározok egyet. Nem lehet olyat, hogy így mondod neki, hogy álljál meg. De van. Ha ránézel és nyomsz egy Y-t, akkor följönnek a lehetősége, amit neki tudsz mondani. Hogyha külön nyomsz Y-t, Még akkor mindig úgy. újra töltött egy olyan? Nem, Igen. már be van töltve. De azt írja, hogy újra töltős. Nem. De azt írta, hogy ez nem. Ja, hogy az. Újra töltött. Tisztámogatás kérek. Mindig már. A társaság miatt. Tehát, hogyha én kírom azt, hogy... Ups, ez pont nem az lett. Hua! Kicsit? Na. Megyek scoutolni, emberek. Na tehát a tankjaim közül választhatok, hogy milyen tankról legyen. Csata videó! Nem videó, értek. Megyek scoutolni ennek a Direct Maxnak, meg a Health-nak. A hílelő macskának. Hell, energiaital. Igyatok sokat. Egészséges. Hát az azt jelenti, hogy energiaital. Hell. Vagy így márkanév. Márkanév, de... No, és miért mondtam, akkor előtt állok, hogy miért nem jövök be a pokorba, és passzív dolgatunk. Meg sima. De lehet, hogy ez 2 videóban lesz, ugyanis már is 7 perc, 40 másod, 40, mennyire? Na. Hogyha egy na jó, ez itt unalmas ez a hely. Menjünk szkókolni. Kilőtt egy filitot. Sehol senki. Ez érdekes. És mindjárt meghalok. Fogadjunk. Annyiba fogadunk, hogy a videó előtt meghalok, nem? Megpróbálok nem meg... Én 40 forintot teszek. Sőt, az összes pénzet ráteszem, hogy meg fogsz halni. Na, még nem szóltoltak felül, aminek örülök. Maradunk még mindig a szóltól. Mondd már meg, hogy hol vagy. Írd meg. Na. Itt teszem. És vissza ez nincs ilyen gyors. És most kizár. És ki is És megtudtad. Na mindegy. Tehát akkor még ki el tudunk köszönni a videóban, úgyhogy nem kell 2 videóban föltölteni egy csatát. Na, tehát én Szabi voltam. Én pedig Martin. Mi voltunk a Hennével, és ez pedig itt volt a Fed of Friends. Sziasztok! Jövünk a következő csatákkal. Sziasztok!